Köszöntünk téged ebben a hanganyagban. Mielőtt elkezdjük a jóga nidrát, mindig megfogalmazunk egy rövid, úgynevezett szankalpát, egy olyan pozitív szándékot, amit szeretnénk megtapasztalni az életünkben. Ami rövid és lényegre törő, és nagyon-nagyon fontos, hogy meg tudj jegyezni, és a relaxáció során felidézed majd magadnak, hogy tudatosítsd és megerősítsd önmagad számára. Ezek olyan pozitív jellemvonások, akikké szeretnénk válni. Például egyre tudatosabb, egyre magabiztosabb, egyre kreatívabb, egyre kedvesebb, figyelmesebb vagyok. Legyen ez rövid és lényegre törő, és könnyen felidézhető. Ha szeretnéd, akkor állítsd meg kérlek most ezt a hanganyagot, amíg megtalálod a számodra megfelelő szankalpát, és hogyha megvan, akkor folytatni tudod a felvételt. Ha megvan a számodra megfelelő szankalpa, akkor arra szeretnélek kérni, hogy helyezkedj el kényelmesen, ülő vagy akár fekvő pozícióban, ahogy neked kényelmes, ahol tudsz pihenni, akár 15-20 percig nyugodtan. Teríts magadra egy takarót, mert a testhőmérsékletet csökkenni fog, és nehogy fázni kezd majd közben. Ha készen állsz, lassan csukd be a szemedet. Vigy egy mély levegőt, az orrodon be, és a szádon ki. Elengedve a mai nap történéseit, a megoldandó feladatokat, csak légy itt a jelenben. Legyen ez a te időd, amit magadra szánsz, itt és most. A figyelmeddel pedig levéve a fókuszt a külvilág eseményeiről, és áthelyezni a jelen megélésére. Indíts most el 3-4 légzéskört a saját tempódban, figyelve és követve a levegő útját, anélkül, hogy kezdenél vele valamit, vagy beleavatkoznál, vagy esetleg változtatnál rajta. Megfigyelve, ahogy a levegő beáramlik a testedbe, átjárja a rendszered, majd kilégzéskor pedig távozik, elengedődik. Belégzéskor a test kitágul, kilégzéskor pedig elernyedődik. Ha megvolt a 3-4 légzéskör, akkor arra szeretnélek kérni, hogy kezd el érzékelni magad körül a teret, a helységet, ahol vagy. Az illatokat, a tárgyakat, anélkül, hogy kinyitnád a szemedet. Érzékeld a levegő áramlását, próbáld megérzékelni a hőmérsékletet, mely vagy hűvösebb, vagy kellemes, komfortos. Hogyan érzed? Hogyan érzékeled? Kezd el érzékelni a takarót, ami pihen a testeden, ahogy érinti, ahogy rajta pihen. Majd tovább folytatva, kezd tovább érzékelni a rajtad lévő ruhát, a rétegeket, melyek érintik a bőrödet. Közben pedig lélegezz. Jó mélyeket. Orron be, szájon pedig ki. Minden egyes légzéssel mélyebb
mélyebbre és mélyebbre mész. Bármilyen ide nem illő hangot, zajt hallasz, csak tudatosítsd, hogy szeretne hozzájárulni a jelenlegi folyamathoz. Csak hagyd, hogy megjelenjen, anélkül, hogy tennél vele bármit is. Nem kell rajta semmit megváltoztatni, csak hagyd, hogy történjen. Most pedig arra szeretnélek megkérni, hogy a fókuszodat helyezd a két szemöldököd közötti pontra. Közben pedig lélegezz lágyan és áramlóan. Orron be és a szádon ki. Belégzéskor a has kitágul, kilégzéskor pedig visszahúzódik. Kitágul és visszahúzódik. Semmi gond, ha neked nem így zajlik a légzés folyamata. Későbbiekben törekedj arra, kérlek, hogy belégzéskor a has kitágul, kilégzéskor pedig elernyed. Lélegezz. Minden egyes légzéssel egyre mélyebbre és mélyebbre érkezel, és ellazultabbá válik a test. Minden egyes légzéssel egyre mélyebbre és mélyebbre érkezel, és egyre ellazultabbá válik a test. Elkezdi elengedni a múlt történéseit, érzelmeit, lerakódásait, és lecsendesedik. Az áramló légzést követve a figyelemmel az elme is egyre inkább ellazul, csendessé válik. Nem baj, ha közben jönnek gondolatok, csak ne adj teret, figyelmet nekik. Ne ragadj bele, csak engedd, hogy megjelenjen, és menjen is tovább. Ne ragaszkodj, ne kapcsolódj hozzá, ne add neki a figyelmedet, csak hagyd, hogy ahogy jött, úgy menjen is tovább. Közben pedig lélegezz a saját ütemedben, ki és be. Engedd, hogy a levegő, az életerő szétáradjon a testedben, ahogy belélegzel, és közben pedig ki. A jóga nidra elején megfogalmaztál egy szankalpát, egy úgynevezett pozitív szándékú elhatározást, melyet szeretnél megvalósítani az életedben. Hozd ide ezt most, kérlek, te is a saját szankalpádat. Legyen ez rövid, lényegre törő, és olyan, amellyel természetesen nem ártasz másoknak. Mi a te rövid szankalpád? Mit hoztál magaddal? Mit szeretnél? Mi az az egy mondat, ami megjelent számodra, itt és most? Ha megvan
érdemes választani, amely támogatja a fejlődésed, előre visz, épít és hozzátesz. Ha megvan a szankalpád, akkor ismételd el 3-szor, kérlek. Most pedig arra szeretnélek megkérni, hogy vidd a figyelmedet le a lábujjad végéhez is. Kezdj el lépésről lépésre felfelé haladni a test irányába. A figyelmeddel követve a lábujjak, a lábfejek, a bokák és a lábszárak területét. Végig a térdeken, a combokon, a csípő részére érkezve. Onnan a has, a gyomor és a deréktáji szakaszt érzékelve. Fel egészen a mellkasig, tudatosítsd és érzékeld a területeket. Most pedig haladj bátran hátra a gerinc melletti izmok, a háti szakasz területére, majd a vállak felé, az alkar, a csuklók, a kézujjak irányába, a kis ujjtól egészen a hüvelykújig. Figyeld és érzékeld őket. Ezután megérkezünk a nyak, a torok területére. Most pedig arra kérlek, hogy védj egy nagy levegőt az orrodon be, és a szádon pedig kiengedve. Elengedve a toroktáji szakasz akadályait, az ott megbújó blokkokat, szabad áramlást engedve a légzésnek. Lélegezz az orrodon be, és a szádon pedig ki. Majd haladjunk feljebb az arc, az ajkak, az orr és a szemek területére, tudatosítva a füled, a homlokod, a fejtető területét, egészen a hajszálak végéig. Közben pedig lélegezz egyenletesen és áramlóan. Általa egyre mélyebbre és mélyebbre kerülsz. Ellazul a test, csendesedik az elme, a légzés áramló és lüktető. Közben pedig lélegezz egyenletesen, áramlóan, mely által egyre mélyebbre és mélyebbre kerülsz. Ahol ellazul a test, elcsendesedik az elme, a légzés áramló és lüktető lesz. Most pedig arra kérlek, hogy vondd vissza az érzékelésedet, és csak és kizárólag a hangot kövesd.
és csak és kizárólag a hangot kövesd, közben pedig lélegezz. Pihenj, lazítsd, visszavonva az érzékelésedet, és csak és kizárólag a hangot kövesd, közben pedig lélegezz, pihenj és lazíts. Válj az itt és most megfigyelőjévé. Ahogyan áramlik a légzés, ki és be. A légzés magától történik. Nem kell vele semmit tenned. Nem kell irányítanod. Nem kell beleavatkoznod. Mert a légzés történik ki és be. Közben pedig idézd fel a szankalpádat, az elhatározásodat, amit a relaxáció elején megfogalmaztál, és ismételd el, kérlek, 3-szor, és tudatosítsd. Közben pedig lélegezz, és figyeld az áramlást, ahogy a test belégzésre kitágul, kilégzésre pedig elernyed, és visszahúzódik, mely által egyre mélyebbre és mélyebbre megy. Lélegezz, és figyeld az áramlást, ahogy a test belégzésre kitágul, kilégzésre pedig elernyed, mely által egyre mélyebbre és mélyebbre megy. Mély belégzés és hosszú kilégzés. A test ellazult, az érzékek visszavonva, csak és kizárólag a hallás az, ami itt van. Az elme és a test megpihen, lelassul, áramlik, relaxál és ellazul. Te pedig csak lélegzel. Orron be, szájon ki. A test ellazult, az érzékek visszavonva, és kizárólag csak a hallás az, ami itt van. Az elme és a test megpihen, lelassul, áramlik, relaxál és ellazul. Te pedig csak lélegzel. Orron be, szájon ki.
Most pedig lassan kezd el visszahozni a figyelmedet, visszahozni a légzésedre, érzékelni a testet, a körülötted lévő teret, a hőmérsékletet, az illatokat, felidézve a téged körülvevő helyet, a takarót, az ágyat, a matracot, ahol pihensz. Elkezdheted megmozgatni a testet, a láb és a kézujjakat. A szemed még maradhat csukva. Elkezdheted érzékelni végig a testet, megmozgatva, nyújtózva, visszatérni ide a jelenbe, a szobába, a téged érintő takaróra. Kezd el ébreszteni a testet, visszahozni a figyelmet, visszahozni az érzékeket, az érzékelést. Ha szeretnéd, sóhajts, vigy egy pár mély lélegzetet, és ha készen állsz, kinyithatod a szemedet. Köszönöm.